Scheidenszer Kapusznival a fején, Román Mariskával a hátán. Minden ló a gépben. Start, elindult a 82. Magyar Derbi 2400 méteres távon. Na vajon Kingshonorral elmegy a Linek vezetni? Egyelőre Linek nem akar Kingshonorral vezetni, az nagy meglepetés, úgyhogy magára vállalja Buzogány a vezetést, ő valószínűleg Marconának fogja diktálni az iramot. Buzogány az első, mögötte ott van azonban Tamir, illetve Kingshonor, amikor mint egy jó 2100 méter, amíg hátra a futamból. Buzogány az első, mögötte Kingshonor, harmadik helyen Tamir, Pacific Silver, Marcona és Matu a további sorrend, amikor pontosan egy kör van hátra a 2004. évi derbiből. 2000 méter, Buzogány biztosan vezet. Buzogány még mindig az első, mögötte nagyon-nagyon együtt galoppozik az egész mezőny, senki nincs kiszakadva, jelenleg bíboros a mezőny végén. Buzogány az első, egy hosszal mögötte Tamirt látom, majd Kingshonor és Nippon Boy a további sorrend, Pacific Silver és Matu. Meglepetése nem túl erős az iram a mezőny végén, jelenleg Vóz, Deszki Andrással. Ott vannak a kanyar közepén a telivérek, mint egy jó 1700 méter lehet még hátra az idei derbiből. Továbbra is vezet Buzogány. Buzogány az első, egy hosszal mögötte a favorit Kingshonor. Buzogány és Kingshonor vezetnek, harmadik helyen pedig Nippon Boy, majd Tamir, Pacific Silver a további sorrend. Matu is ott van az élmezőnyben, illetve kezd följebb zárkózni Marcona, mellette pedig Brahi színeit látom, amikor 1300 méter van még hátra. Buzogány továbbra is biztosan vezet, mellette ott van Kingshonor. Hát ez nem lesz egy túl gyors derbi, kérem szépen. Kingshonor fölmegy a vezető Buzogány mellé, Jaroszláv Linekkel, mellette még mindig ott van Nippon Boy, mögöttük Tamir és Pacific Silver a további sorrend. Roadrunner Gömörivel már a negyedik helyen van, följebb zárkózik Matu. Marcona még mindig a mezőny közepén, bíboros, Hörman és Vósz a mezőny végén, illetve Buzogány még mindig vezet. Buzogány továbbra is diktálja a tempót, mellette pedig a szürke Kingshonor. Buzogány és Kingshonor az élen. Harmadik helyen jól jön még mindig Pacific Silver, jól tartja magát Nippon Boy, Roadrunner és Tamir. Tamir kezd visszaesni, jön hátulról időközben Marcona és Brahi. Van még hátra 800 méter a 2004-es derbiből. Nagyon könnyen jön Buzogány, mellette Kingshonor és Pacific Silver. Mind a hárman kívül támad Roadrunner. Mögöttük jól jön Marcona, jól jön még és továbbra is Nippon Boy. Bent vannak a lovak a szirényesben, hátra van 500 méter az idei derbiből. Buzogány vezet, mellette jön Kingshonor, és Kingshonor innen szokott robbantani. Kingshonor, Pacific Silver, vagy Roadrunner, vagy talán Buzogány, 400 méter van hátra, és most kezdik Kingshonor lovagolni. Kingshonor lovagolja Linek, de jön kívül Pacific Silver, jön Roadrunner, középen talán Pacific Silver a legerősebb. Pacific Silver középen, belül Kingshonor, Kingshonor vagy Pacific Silver, Kingshonor, Pacific Silver vagy Roadrunner, Kingshonor vagy Pacific Silver vagy kívül Roadrunner, Kingshonor belül Pacific Silver, kívül pedig Roadrunner, és Kingshonor nyer Roadrunner előtt. Kingshonor az első, Roadrunner, harmadik Brahi, negyedik Pacific Silver.